A koronavírus járvány időt adott a fejlesztések véghezvitelére, mondta Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, a térség országgyűlési képviselője. Arról is szólt, a jövőben a vidéki Magyarország jelentősebb forrásokra számíthat. Az a célunk, hogy a következő években jelentősen tudjuk fejleszteni a vidéki településeinket. Az elmúlt néhány évben közel 4200-4300 milliárd forint ment be Budapestre, illetve írták alá a szerződéseket a fővárosiakkal. Én azt gondolom, itt van az ideje annak is, hogy kicsit a vidékre is odafigyeljünk, és a fejlesztési forrásoknak a szekérúdját átállítsuk ezekhez a településekhez, annál is inkább, mert a budapestiek nem is akarják az összes fejlesztést megvalósítani. A kaposzegcsőiek közösségi háza 20 millió forintból újult meg. Vadáci Csiba Zsuzsanna polgármester azt mondta, a közösségi ház létrejötte egyfajta üzenet a vírusjárvány utáni életre. Nagyon is fontos az, hogy ez egy üzenet legyen, hogy van itt jövő, van ahova majd lehet jönni, amikor ennek az egésznek vége, és hogy mindenki megtalálja majd itt a jó kis kulturális és közösségi célokat. A rendezvény részeként kárpátaljai alkotók festményeiből és helyi termékekből állítottak össze a szervezők egy-egy kiállítást.